Sziasztok! Ez itt a Tökéletlen Történelem. Ebben a részben Hannibál hihetetlenül kalandos életét mutatjuk be nektek. Az időszámításunk előtti 3. században két nagy hatalom tűnt ki Európában. Az egyik Róma, a másik Karthágó volt. Kezdetben jó viszonyt ápoltak egymással, amikor azonban Róma elfoglalta a déli területeket, viszonyuk hirtelen ellenségessé vált. Kettejük hatalmi ellentéte a pun háborúkban csúcsosodott ki. Az első pun háború színtere Szicília volt, amit hosszú harc után Róma foglalt el. Így lett Szicília az első római provincia. A kis Hannibált apja, Hamilcar Barcas engesztelhetetlen római gyűlöletre nevelte, vérével kellett fogadnia, hogy egész életében gyűlölni fogja őket és harcolni fog ellenük. Apja 9 éves korától kezdve magával vitte a Róma ellen folytatott harcokba. Itt sajátította el, hogy hogyan kell hatékonyan lovasrohamot vezetni, hogy lehet az ellenfél számára váratlan manővereket végrehajtani. A természeti akadályok csatában való kihasználását és a hegyeken való gyors átkelés módját is mesterien megtanulta. Atya halála után visszament Karthágóba, hogy megismerje hazája politikai viszonyait. Csak időszámításunk előtt 224-ben tért vissza ismét Hispániába, ahol sógora halálát követően a hadsereg őt választotta parancsnokává. Hamarosan elfoglalta Saguntum városát 218-ban, ami Rómával állt szövetségben. Róma ugyan figyelmeztette, hogy ne tegye, azonban a város 8 hónapi kemény ostrom után mégiscsak az övé lett. Ezzel az incidenssel újra csak fellángolt a régi gyűlölködés Róma és Karthágó között, és kezdetét veszi a második pun háború. Róma tehát megosztotta haderőit. Egy sereget Hannibál ellen küldtek Hispániába, egy másikat Szicíliába, hogy alkalomattán átkeljenek Karthágóba és saját földjükön, Afrikában verjék meg őket. Egy harmadikat pedig a Pó-síkságra. Erre azért volt szükség, mert nemrégiben a gal törzsek fellázadtak Róma ellen, és féltek, hogy a törzsek újra lázadásra adják a fejüket. Hannibál viszont úgy látta, hogy a folyamatos védekezés vesztes taktika, és itt az ideje végleg eldönteni ezt a viszályt. Megtámadja Rómát otthonában, Itáliában, a jó minőségű hispániai fegyverekkel felszerelt, jól képzett és harcedzett katonáival. Minden erejét tehát a Róma elleni hadjáratra összpontosította. Tudta, hogy tengeren nem támadhatja meg a várost, mivel Szicília és Korzika római befolyás alatt volt. Hannibál a szárazföldi utat választotta az Alpokon keresztül, amivel alaposan meglepte Rómát, mert mindenki lehetetlennek tartotta az átkelést az évnek ebben a szakaszában. Ekkor már október volt, tehát az átkelés a leghidegebb hónapokra esett. A meleghez szokott mediterrán harcosok és az állatok, többek között a 37 harci elefánt nehezen viselte a viszontagságos körülményeket. 58 000 ember indult útnak, de ebből csak 26 000 érkezett meg Itália földjére. Hannibál elefántjai közül is csak 2 élte túl az átkelést. Hannibál a Pó-síkságra érve hagyta katonáit pihenni, és az ott élő gal törzseket próbálta maga mellé állítani, mivel ők sem nagyon kedvelték a rómaiakat. Scipio, a római seregek hadvezére ismerte Hannibál tervét, ezért gyorsan csatába bocsátkozik vele a Ticinus folyó mellett. A jól képzett lovasságnak köszönhetően Hannibál kicsi, de annál meghatározóbb győzelmet arat. A hadsereg hangulatának jót tett ez a győzelem, és a gallok is úgy kezdték látni, hogy ennek a Hannibálnak lehet esélye, ezért csapatostól kezdték elhagyni a római sereget. Róma ezt látva visszarendeli a Szicíliában állomásozó sereget, és a Pó-síkságra küldi egyesíteni Scipioéval. Hannibál, aki ismerte a szicíliai seregek vezérének, Sempronius konzulnak a forró fejűségét, 2000 lovast csalinak használva egy hideg reggelen csatára csalja a felkészületlen, éhes római sereget. Sempronius bekapja a csalit, így Hannibál újra győzedelmeskedik.
A római sereg pedig 25 000 katonával lesz kevesebb. Scipio és Sempronius visszavonultak, így Észak-Itália Hannibal kezére került. Ezen felül az összes gal katona átállt hozzá. Hannibal új haditerve az volt, hogy átkel az Appennineken és betör Etrúria vidékére. 217 tavaszán meg is valósította elképzelését, elindult, hogy átkeljen az arnuszi mocsaras területeken. A mocsáron való átkelés kedvezőtlenül hatott hadseregére. Ismét sok ember és állat pusztult el, köztük az utolsó harci elefántjuk is. Hannibal szemei is csúnyán megfertőződtek, annyira, hogy az egyiket ki is kellett, hogy vágja. Kiérve a mocsárból, Hannibal seregére szinte azonnal rátámadt az új római konzul serege, azonban Hannibalnak sikerült csapdát állítani a rómaiaknak a Trasimenus tó mellett, akik így beszorultak a tó és a dombok közé. Hannibal lovasai és parittyásai elől nem tudtak elmenekülni, és mikor leszállt a köd, teljes káosz alakult ki a légiókban. A vereség megsemmisítő volt. A konzul 25 000 fős hadseregéből 15 000 ember elesett, a többiek fogságba kerültek. Róma ekkor fogta fel, hogy Hannibal akár a várost is megtámadhatja, és akár be is veheti. Ha mindemellett maga mellé állítja a Róma által uralt népeket, bekebelezve az összes itáliai területet, az a köztársaság végét jelenthetné. Ettől való félelmükben választják meg diktátornak Quintus Fabius Maximust. Fabius jól mérte fel azt, hogy Hannibalnak gondot okoz az utánpótlás, az élelmiszerellátás. Ezeket a vonalakat igyekezett elvágni, miközben sorra kitért a nyílt összecsapás elől, hogy minimalizálja a veszteségeket, de ahogy tudta, akadályozta és korlátozta Hannibal mozgását. Ez a taktika remekül bevált, de nem tetszett a vidéki lakosságnak, mivel földjeiket hol Fabius katonái, hol Hannibal seregei fosztották ki. Rómában sem aratott sikert ez a taktika, mivel szerettek volna nyílt ütközetben véget vetni a háborúnak. Hannibal tisztában volt a római helyzettel és a diktátor vele szemben alkalmazott taktikájával, ezért katonáinak megtiltotta, hogy Fabius birtokaiban kárt tegyenek, viszont a többi területet fölégették maguk után, ezzel is a diktátor ellen hangolva a római politikusokat, akik már így is gyávának bélyegezték a diktátort. Fabiust tehát félreállították, és helyére 2 új konzul került, akik szakítottak a korábbi halogató taktikával. A 2 konzul vezette sereg Cannénál 216. augusztus 2-án találkozott a punokkal. 90 000 római katona nézett farkas szemet a körülbelül 55 000 fős vegyes nemzetiségű pun sereggel. Rómának a nehéz gyalogság volt az erőssége, míg Hannibal seregeinek a könnyű lovasság. Hannibal a seregeit úgy állította fel, hogy a felsorakozott római nehéz gyalogsággal szemben középre az ő általa vezetett gyengébb pun gyalogság álljon, 2 szélükön az erős pun nehéz gyalogsággal, mellettük a jól képzett lovasság támogatásával. A csata közben a római gyalogság egy tömbben nyomult előre, miközben Hannibal közében folyamatosan hátrált. A rómaiak tehát önként sétáltak bele a csapdába. Ahogy előre nyomultak, a pun nehéz gyalogság oldalról, a könnyű lovasság pedig hátulról bekerítette őket. Hannibal jelentős hátrányból is képes volt győzelmet aratni. A csatában Róma az egyik konzulját is elvesztette, és félve várta a pun hadvezér támadását. A cannéi csata a bekerítéses taktika legszebb példáját szolgáltatta a történelemben, amikor egy kisebb sereggel kerítenek be egy sokkal nagyobb sereget. A vesztes csata után több itáliai város is behódolt Hannibalnak, aki egészen Róma kapujáig menetelt. Győzelmének hírére 5. Philippos makedón király is Hannibalhoz pártolt, és megígérte, hogy segíteni fog legyőzni Rómát. Sajnos a várt segítség mégsem érkezett meg, mivel Philippos háborút kezdett a görögökkel. Ez még csak a kezdete volt a rossz híreknek.
Az itáliai városok nem voltak hajlandók katonákkal támogatni Hannibalt, Hispániában pedig Róma sorra visszavette a punföldeket. Hannibal öccse megindult az Alpokon keresztül egy felmentő sereggel, azonban a terv kitudódott, és a sereget Róma szétverte. Cornelius Scipio sikeresen befejezte a hispániai hadjáratot, és hazatérve konzullá választották. Feltett szándéka volt pontot tenni a háború végére, és meg is indult Karthágó ellen. Eközben Hannibal hazatért, hogy megvédje hazáját Rómával szemben. A döntő csatára tehát Punföldön került sor, ahogy azt Róma mindig is szerette volna. Zámánál Scipio a már ismert bekerítéses taktikát alkalmazva legyőzte Hannibal seregeit. Még a kiképzett harci elefántok sem tudták útját állni a rómaiaknak. Amikor a csata után találkozott a két hadvezér, Scipio büszkén megkérdezte Hannibalt. Ki minden idők legnagyobb hadvezére? Némi gondolkodás után Hannibal így felelt. Te, Scipio, te vagy a legnagyobb, hiszen megvertél engem. Az ezt követő békekötésben Róma szigorú feltételeket szabott Karthágónak. Elvesztette területeinek nagy részét, és jelentős hadisarcot is kellett fizetnie. Hannibal pedig bújdosásra kényszerült, mivel politikai ellenfelei feljelentették, hogy Róma ellen szövetkezik. Ezután különböző királyok szolgálatába állt, de Róma követelte kiadatását. Amikor belátta, hogy nem menekülhet, inkább megmérgezte magát, mint hogy a rómaiak kezére kerüljön. A Hannibal által alkalmazott harcászati technikákat mind a mai napig tanítják. A Cannei csata iskola példája a bekerítésnek és a teljes megsemmisítésnek, alapjául szolgált több modernkori hadművelet megtervezésének, még az öbölháborúban is. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, és ha szeretnél még további izgalmas történeteket látni, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket is. Kommentben pedig írd meg, melyik volt a kedvenc részed a videóból, és mit látnál még szívesen ezen a csatornán. Találkozunk a jövő héten. Sziasztok!